reggel, este fölrakom a gépre, bazd. Ott volt Üresség. Hogy már van? Mit csinált, bazd? Lesz egy ilyen papír az arabban. Még van rajta így. Egyszerre! A várj, a videófelvétel, bazd meg! Oda most! Az anyád, hol is? Honnan Guinness rekordok, bazd meg! Ezt otthon megnézem, bazd. Gyere már, akkor ezt látok el. Én nem bírom már. Rókát nagy. Én inkább szomjas vagyok. Most figyeld. Hol vagyunk? Olé, és az humor. Két harapás keményen. Mi a harapás? Két tolás. Az anyád. Mekkora torka van már? Ekkora még mi sem vágynak. Annak lehet, hogy van akkor a fölvetővel. Ezek a hangeffektek van. Csak a böllén! Csak a böllén! Csak a böllén! Csak a böllén! Mondtam, hogy meg kell szólni,